Hello, a nevem Diana, és ezt a videót teljes mértékben a mesterséges intelligencia generálta. A mesterséges intelligencia forradalmasítani kezdi az építőipart azáltal, hogy optimalizálja a projektmenedzsmentet, automatizálja a folyamatokat és javítja a biztonságot a helyszínen. A mesterséges intelligencia segít a mérnököknek gyorsan generálni és elemezni a tervezési modelleket, azonosítani a potenciális problémákat és optimalizálni a terveket a költségek és a funkcionalitás szempontjából. A mesterséges intelligenciával működő robotok már most is téglát raknak, hegesztenek és festenek, csökkentve a munkaerőköltségeket és növelve a termelékenységet. A mesterséges intelligencia szintén egyszerűsíti az anyagok, gépek és munkaerő használatát, minimalizálva a hulladékot és javítva a helyszíni koordinációt. Továbbá, a mesterséges intelligenciával ellátott rendszerek folyamatosan figyelik az építkezési helyszínt, figyelmeztetve a vezetőket a biztonsági kockázatokra és biztosítva a biztonságosabb munkakörnyezetet. A mesterséges intelligencia az építőiparban drámai módon javíthatja a hatékonyságot és a biztonságot, de ahhoz, hogy teljes mértékben kihasználhassuk az előnyeit, megfelelő jogi szabályozásokra van szükség a felelős használat biztosítása és a kockázatok minimalizálása érdekében. Lépjen kapcsolatba a Crowdy AI-vel. Hogyan javíthatjuk vállalkozását a mesterséges intelligencia segítségével?